Tulajdonképpen én elmondás alapján tudom, ahogy apukám elmondta, hogy Berlik Pálnál volt miskolci fűszerkereskedőnél tanult 1926-tól 29-ig, utána az édesanyjánál dolgozott Diósgyőrbe, neki is boltja volt, fűszerkereskedése volt, és 37 után, hogy megnősült, megvette azt a boltot, a nagymamám pedig kiment egy másik helyen kereskedőnek, és nagyon szeretett apukám a Weidlichnél dolgozni, nagyon pontos ember volt, megkövetelte a munkát, de akik onnan kikerültek, azok mind nagyon jó kereskedők lettek Miskolcon. Azért Miskolc egy kereskedőváros, és ezt elfelejtjük, hogy itt az észak-dél, meg kelet-nyugat felé. Apukám nagyon szépen írt, és nagyon jó kirakatrendező volt. És a Weidlich Pálnál ő ezt mind kamatoztatta, még a tanonc ideje alatt, és hívták mások is, hogy menjen megcsinálni neki a kirakatot, de ő mindig hűséges volt a Weidlich Pálhoz, úgyhogy ő maradt nála. Nagyon szeretett szalámit szeletelni, mert annyira vékonyan tudott szalámit szeletelni, hogy nem tudom hány szelet jött ki 10 dekából minden családi ünnepen, vagy ha összejöttünk a unokákkal, gyerekekkel, akkor mindig őt kértük meg, hogy szeletelje föl a szalámit. Amikor elvették a boltot, akkor el volt nagyon keseredve, de tulajdonképpen akkor szabadult fel igazán, akkor lett több szabad ideje. Először segédmunkásnak tették Perecesre, aztán ott is boltvezető lett egy idő után, mert látták, hogy nagyon jó szakember, ott háztartási boltnak lett a vezetője. Amikor nyugdíjba ment, akkor sem tétlenkedett, hanem akkor fent volt a Csanyikba egy kis fabolt, most is ott van, ajándék, játéktárgyak, és ő imádott oda menni, és ott nyáron, amikor ott volt, akkor már reggeltől estig ott volt kint a boltocskába, állami bolt volt, tehát nem a miénk volt az.